Szia, Csépányi Marcsi vagyok, kommunikációtanár. Szoktál azt érezni, hogy az idő kifolyik a kezedből? Hidd el, ez nem csoda, nagyon sokan érzünk így. A témakutatói szerint az emberiség tudása az 1900-as évekig évszázadonként duplázódott. Az 1950-es években már 25 évente. Tippelj, hol tartunk most? 2 évente tudunk többet a duplájával, mint annak előtte. Csoda az, hát ha úgy érzed, hogy az idő kifolyik a kezedből, hogy bármennyire is igyekszel, ügyeid egy részében egy helyben toporogsz, hogy ahhoz is rohannod kell, hogy egy helyben toporoghass. Én a kapkodás helyett egy másik utat ajánlok neked. Szállj ki a mókuskerékből. Csatlakozz azokhoz, akik megtettek egy nagyon fontos lépést, mert rájöttek arra, hogy működő technikákat nem elég csak megismerni, lejegyzetelni, ismerősökkel átbeszélni, esetleg tesztelni rajtuk. A siker kulcsa itt is az, hogy minden működő technikát legyen alkalmad begyakorolni készségszintre, rendszeres, folyamatos gyakorlással. Arra lelkesítelek hát, hogy működj sokkal lassabban, de sokkal tudatosabban. Ezért indítottam el Miskolcon egy beszédfejlesztő műhelyt, a Lelkes Szavak Társalgót. Kiknek jó a Lelkes Szavak Társalgó? Akik tudják, hogy a nem erőltetett, őszintén lelkes üzleti kommunikáció jelentős anyagi előnyökhöz juttatja őket. Akik büszkék arra, amit elértek, és ezt a világgal, az ügyfeleikkel meg is akarják osztani. Akik üzletépítő hálózatokat hatékonyan működő kommunikációs technikákkal akarják megerősíteni. Akik tudják, hogyha oldott hangulatban, személyre szabott, gyakorlatorientált feladatokkal tanulnak, akkor nem a jegyzeteik száma, hanem a mindennapokban használható tudásuk fog gyarapodni. És hogy milyen eredményeket tudsz elérni? Rátalálsz a hozzád élő beszédegyéniségre, ami lelkes, természetes és éppen ezért szimpatikus. Szereplési rutint szerzel, hiába az közösség nélkül nem megy, és a tréningsorozat végére összeállított saját bemutatkozó videódat. Persze dönthetsz úgy is, hogy kihagyod ezt a lehetőséget, és folytatod a tükör előtti imitált beszéd gyakorlatát, vagy köcsbe rándul gyomorral nézheted a rólad készült videókat, ami minden balsejtelmedet beigazolta. Készülhetsz a nyilvánosságra, nyilvánosság nélkül. De miért tennéd ezt? Nem vagy önsorsontó. A Lelkes Szavak Társalgóban a következő alkalmakon a célokról beszélünk. Milyen jó kis téma, milyen gyakran és mekkora haszonnal elsüthető mondatok. De gondolkodtál azon már, hogy mitől leszel hiteles, amikor céljaidról beszélsz? Mi az a stílus, ami ilyenkor célra vezető? Hát ezt fogjuk kibontani a társalgókban. További információ a lelkesszavak.hu oldalon, vagy a Csépányi Marcsi Lelkes Szavak Tréner Facebook oldalon található. Nézd meg, regisztrálj, lájkolj, hogy találkozni tudjunk.